A műsor Budapestről jelentkezik. Itt van Friderikus Sándor. November 7-én újabb tüntetések elé címmel jelent meg Bruck András írása a hvg.hu honlapján. A szerző cikkében páratlan alapossággal foglalja össze, mi történt Magyarországon az elmúlt 4-4,5 évben, és különösen megragadó az írás szemlélete, az, hogy Bruck András még tudja kívülről és felülről nézni azt a tragédiát, amelyet az Orbán kormány jelentett és jelent Magyarország számára. Tehát én nem tehetem meg emberiességi okokból egyetlen magyar állampolgárral szemben sem, hogy nem védem meg, és nem tehetem meg azt, hogy nem védem meg őket, mert az ő személyüknek a megvédése egyben Magyarország szuverenitásának a megvédése, és erről nem mondhatok le. Én nem merem vádolni az Egyesült Államokat azzal, hogy nyers gazdasági érdekek miatt rágalmazási hadjáratot folytat egy ország ártatlan állampolgár szemben, már pedig, ha a két dolgot összekötöm, akkor ez csak így értelmezhető. Nem engedem, hogy ezt még egyszer elkövessék a magyar emberekkel szemben, hogy még egyszer ilyen helyzet előálljon. Ezért nyújtottuk be a fair bankokról szóló törvényt. Én úgy számoltam, hogy 1000 milliárd forint körül összeget fogok elvenni a bankoktól. Mint egy 1000 milliárd forintot a bankoktól át fogok irányítani az emberekhez. Most 1000 milliárdot kell erővel elvennem a bankoktól, hogy az emberek ne menjenek tönkre. És ezt az 1000 milliárdot oda kell adnom az embereknek a törlesztő részletük érdekében, hogy ne szakadjon rájuk a tető. Én azt vállaltam, azt ígértem az embereknek, hogy egy olyan pénzügyi rendszert hozunk létre Magyarországon, ahol a pénzintézetek több mint 50%-a magyar kézben lesz. Én hiszek abban, hogy nincs nemzeti függetlenség nemzeti pénzügyi rendszer nélkül. Erről ugyan viták vannak a világban, hogy ez az állítás helyese, de én hiszek ennek az állításnak az igazában. Nos, a magyar miniszterelnök ezeket már a legutóbbi péntek reggel szokásos interjújában mondta az állami rádióban. Mai vendégünk tehát Bruck András író, publicista. Miből lett elege? Hát nagyon sok mindenből, és gondolom, hogy abból, amit az utcára tóduló tüntető tízezereknek, meg az otthon ülő százezereknek és millióknak, talán úgy tudnám megfogalmazni, hogy abból van elegem, hogy Magyarország egy olyan rendszer lett, ahol a kisebbségnek, a gazdagok számára létrejött egy fejlett szocializmus, a többségnek pedig egy fejletlen kapitalizmus. Hát ez egy nagyon torz rendszer, hogy ez a kisebbség, gazdag kisebbség tulajdonképpen verseny és érdemek nélkül jut olyan javakhoz, amiben egy normális demokráciában az emberek csak érdemeken keresztül, csak versenyen keresztül juthatnak, privilegizált helyzetbe kerültek, és ezzel szemben a másik oldalon pedig egy fejletlen, rosszul működő, aláásott kapitalizmusnak csak a terheit érzik az emberek. Lényegében ebből lett elegem. Ön is úgy látja, hogy az úgynevezett centrális erőtérrel Orbán Viktor köcsén ugye 2010-ben, hogy írja a publicisztikájában, idézem, az egypártrendszer és saját egyszemélyi uralmát hirdette meg, hogy aztán 4 éven át mindent ennek az alávaló célnak rendeljen alá. Mitől alávaló ez a cél? Egyáltalán mit tett ön szerint Orbán ezzel a rendszerrel? Az Orbán-féle rendszer létrehozott egy olyan szisztémát az igazságtalan törvényekkel és a brutális, semmilyen véleményt meg nem hallgató, elnyomó politikával, amely utat nyitott a zsarnokság elől. Gyakorlatilag ma veszélyben van ettől a politikától. A szabadságunk, veszélyben vannak a jogaink, veszélyben van a jólétünk. Így érzékel ezt a társadalom egy része, de nem az egésze. Szerintem az egész társadalom így érzékeli, mert ez a politika azokat is nagyon durván sújtja, akik ma még kitartanak a rendszer mellett, de ez egy közismert dolog. Hadd említsem meg mondjuk a szíriai elnököt, aki már egy szétlőtt országban 80-100 ezer halottnál is bármelyik pillanatban az utcára tud hívni 100 000 elkötelezett hívét, miközben 27 koncentrációs tábor működik az országban, illetve kínzókamra. Tehát az, hogy nagyon sok ember kitart emellett, még akkor is, hogyha a szülő a gyerek ellen fordult, ha szétszakadnak a családi kapcsolatok, baráti kapcsolatok, ez nem magyaráz meg semmit. De az, hogy ebben a rendszerben már elveszítjük a minőségi tanuláshoz való jogunkat,
veszélybe került az egészségünk, a végtelen hosszú kórházi váró listák. Azért ez nem Orbánhoz köthető jelenség, hát ez így van 25 éve, csak a helyzet legfeljebb fokozódott az előzményekből következően, nem? Ez így igaz, de hát van egy pont, amikor már nagyon konkrétan fájdalmassá válik. Ha valaki egy súlyos betegséggel, ami nem igényel azonnali beavatkozást, de 3 hónapot vár egy műtétre, akkor azt ő a 3 hónapot lábújhegyen topogja végig. És még azt kérdezte, hogy mitől alávaló ez a rendszer. Hát minek nevezhetné az ember azt a rendszert, ahol a hatalom 48 000 forintos munkára kényszerít embereket, ahol az a közmunkásokra gondol? A közmunkásokra gondolok, ahol ha nem dolgozol, akkor 20-valahány ezer forintból kell megélned. Minek nevezhetném azt a rendszert, ahol az egész társadalom avval a rémképpel szembesül, mint ahogy ezt a legutóbb pár napja vagy pár hete megtudtuk, hogy a hatalom készül elvenni a munkanélküli segélyt. Miből fognak ezek az emberek? Bárki, aki ma munkanélküli, az tegnap még dolgozott. Aki ma dolgozik, holnap válhat munkanélkülivé. Hát éppen ma olvastam, hogy azért van erre programja a kormánynak, mert 2018-ra, amikortól elveszik a munkanélküli segélyt, teljes körű foglalkoztatottság lesz, vagy majdnem azon a szinten lesz Magyarország. De akkor visszatérünk a 48 000 forintra, hát ez 150 euró. Hát ebből a léten aluli lét lehetséges csak. De egyébként rengeteg tanulmány készül erről, egyáltalán odaállni, vitatkozni azon, hogy 48 000 forintból nem lehet megélni, és a közmunka sincs folyamatosan csak 3-4-5 hónapra, és aki nem kap közmunkát, az segélyt sem kap. És mondok még valamit, hát a munkanélküli segélynek rengeteg célja van, de talán a legfontosabb, hogy az ember közben el tudjon menni munkát keresni. Ha kint vagyok a mezőn és füvet tépkedek, vagy ne adj Isten a kormány egyik tisztviselőjének a birtokán dolgozom, mint kényszermunkás, akkor nem tudok elmenni állásinterjúra, nem tudok felöltözni, nem tudom az internetet böngészni állás után. Hát tökéletes, egy olyan zsákutca, egy olyan csapdahelyzet, amiből nem fognak tudni kijönni az emberek. Ön úgy értékeli, hogy tulajdonképpen egy ilyen feudális vagy félfeudális ország, Magyarország jött létre? Igen, egyértelműen, és még az alávaló szóra szeretnék visszatérni. A miniszterelnök nagyon mélyről és nagy szegénységből érkezett, és nagyon magasra jutott. Hogyan hiányozhat belőle az elemi emberi szolidaritásnak a szikrája is? Tehát az az ember, aki valamikor a saját elmondása szerint a falu legutolsó házának, vályókházában lakott, az hogyan ítélhet 100 000-eket és milliókat olyan életre, mint amiből ő tört ki. Ez szerintem az emberi becstelenség és alávalóságnak egy égbe kiáltó formája. Lett volna egyébként Orbánnak más választása 2010-ben a megszerzett 2/3 többséggel? Hát természetesen, igen, abszolút bármilyen választása lehetett volna. Ez egy nagyon, nagyon furcsa dolog, hogy miért választotta ő azt az utat, amit választott, erre nem nagyon tudok válaszolni egyébként. Véleményem szerint erről is sok szó esett már korábban, a 2002-es veresség nála valami mentális, szellemi változást hozott létre, és eldöntötte, hogy ő többet nem mond le a hatalomról. Megmondom, 2010-ben az lett volna... Azért ezt csak gondolja, én ezt erről csak nincsen tudása. Nincs tudásunk, de biztos vagyok benne, hogy az idő majd meghozza erre a választ, esetleg tőle személyesen. 2010-ben kiállhatott volna a nép elé, és azt mondhatta volna, hogy Zrinyitől kezdve Széchenyin át, Ady, Bibó és nem tudom, Márai oldalak, százain, kesergések, tirádáin keresztül leírta azt, hogy Magyarország mitől mozdíthatatlan. És mondhatta volna Orbán Viktor azt, hogy legyen ebből elég, ne hulljunk vissza újra és újra a már járhatatlan útra. Ha csak Adynak a 2002-es Nagyváradi Naplóban levő pár sorát idézte volna, egyébként ennek a híres írásnak a címe Véreim, menjünk vissza Ázsiába. Ady a Nagyváradi Naplóban írta 1902-ben. Igen, 2002-t mondott, azért kérdeztem nem, vissza. 1902-ben, tehát most már
nem tudom. 102 éve. Sőt, 112 évvel ezelőtt. És ebben Ady azt írta le, hogy menjünk vissza Ázsiába, mert megöl itt bennünket a betű és a vasút. A betű, mint a kultúra, a vasút, mint a haladás eszköze. Ha 112 évvel ezelőtt Ady arról beszél, ami ma egy az egyben érvényes a mai társadalomra, és Orbán azt mondja, hogy fogadjuk meg Ady szavait, és haladjunk és kulturálódjunk. Amennyiben ismerte volna Ady szavait. De Orbán Viktor pontosan tudta, mert az interneten fent van rengeteg korábbi beszéde, pontosan tudta, hogy milyen egy jó ország, milyen egy demokratikus ország, milyen egy olyan ország, amely a nyugathoz akar csatlakozni. Na de akkor mi a magyarázata erre? Nem tudom, majd tőle egyszer megtudjuk. Nem tudom. Arra a kérdésre ugyancsak nincs felelet, írja ön, idézem, hogy miért kellett egy országot bármiféle látható, ésszel felfogható indok nélkül letéríteni természetes nyugati vonalú pályájáról. De hiszen ön szerintem megadta erre a miértre a választ, mert a nyugati pálya az több szereplős, az tárgyalásos, kompromisszumos úttal terhes, ha úgy tetszik. Ezzel szemben Orbán Viktor, aki mindig hisz az igazában, sőt most már legújabban, vagy már azért nem is annyira legújabban, itt a bejátszásban is folyamatosan egyes szám első személyt használt. Majd én szólok, majd én utalok, nem engedem, hogy az emberek, és így tovább. Szóval ez az egészre ott a válasz, hogy ő tulajdonképpen ezt a többszereplős, kompromisszumos utat, hogy mondjam csak, nehézkesnek találja. Nem jut olyan hamar el a céljához, mint ahogyan szeretne, nem? Két dolgot említenék. Az egyik, hogy szerintem Orbán Viktor az első kormányzati periódusában rájött arra, felismert, én úgy vélem, tehát 1998 és 2000 között, hogy egy rossz egészségi állapotú, rossz korösszetételű, korszerűtlen oktatási színvonalú országgal nem tud mit kezdeni. Ahhoz, hogy ő egy nyugati irányba állítsa az országot, ahhoz szükség lenne 15-20 zavartalan évre, és neki nincs türelme ezzel bíbelődni. Nyugati kutatók szerint kb. 10 évet lehet a hatalomban eltölteni józan ésszel. Tényleg erre vannak ilyen típusú kutatások? De ezt tapasztalják, hadd említse meg mondjuk Margaret Thatchert, aki a harmadik ciklusát kezdte, és ő nem megbukott, hanem le kellett mondania, mert belső lázadás tört ki a pártján belül, mégpedig az ellentmondást nem tűrő karaktere, a semmilyen véleményt meg nem hallgató személyes tulajdonságai miatt. Tehát a hatalom egy burkot von az ember köré, és kiszívja belőle a tisztánlátást, a józanságot, az ítélőképességet, a józan mérlegelés lehetőségét, már pedig ott, ahol egy embernek naponta több tucat döntést kell hozni, ezek nélkül nem lehet létezni. Ezzel szemben a kiszívott jó tulajdonság helyére beleülteti, ezt külföldi kutatások bizonyítják, beleülteti az önteltséget, a elbizakodottságot, az egomániát, a monomániát, az omnipotens, a mindenhatóság érzését, és szerintem 2010-ben Orbán Viktor már ezektől a negatív érzelmektől szenvedett. Annak nem ad semmiféle esélyt, hogy nagyon bonyolult dolog demokráciát játszani, tehát ez a többszereplős, örök egyeztetéses politikai, vagy politika vezetési, inkább azt mondom, vagy hatalmi technika, az előbb-utóbb megöli a dolgoknak a lényegét, mert mire eljutunk a kiérlelt válaszig, bizonyos kérdések esetén, addigra rengeteg idő telik el, és hogyha valaki mondjuk eredményesen akar kormányozni, akkor nem ezt az utat választja. Ennek semmiféle esélyt nem ad? Nem, hát látjuk, hogy hova jutottunk. Tehát az, hogy reggel 8 órakor egy fiatal felnyírt hajú képviselő egy szelet, egy papírt fecnivel a kezébe, ami nincs pecsét és nincs aláírás, bemegy a parlamentbe, és másnap nehezedik az életünk, új adókat vágnak a nyakunkba, trafiktörvényt nyel sújtanak. Hát ez hogy lenne jobb, mint a hosszú egyeztetés? Hadd mondjam el, hogy lehet egy oktatási rendszert átalakítani úgy, hogy a szakma egyetlen képviselőjét nem kérdezték meg? Ma Európában, vagy talán az egész világon a finn oktatási rendszer a legrugalmasabb, a legjobb, a globális változásokhoz leginkább alkalmazkodni képes. Én elolvastam, nem vagyok oktatási szakértő, de elolvastam, több éves társadalmi vita előzte meg Finnországban azt az oktatási rendszert, amely most tökéletesen működik. Nem a miniszterelnök egyszemélyi preferenciái határozták meg. Az előbb már szóba hoztam, és kíváncsi vagyok a véleményére, hogy Orbán az utóbbi években egyes szám első személyben beszél,
beszél, én akarom, én döntöttem el, én rendelem el, én csináltam, én adom, én veszem, vagyok, aki vagyok. Miben lát különbséget a korábbiakhoz képest? Miből adódik ez? A korábbi mihez képest? Korábbi Orbán Viktorhoz képest, aki soha nem fogalmazott volna így. Azt, amit az előbb mondtam, hogy elfáradt a hatalomban. Ő nem 10 éve van, hanem tulajdonképpen a nagyon-nagyon-nagyon sűrű ellenzéki létezés miatt. Magyarországon elképesztően sűrű az ellenzéki lét, és abban Orbán Viktor végig nyakig benne volt. Mi az, hogy sűrű? Mit jelent ez? Tömény. Hát egy ellenzéki politikus normálisan, annak minden este ideje lehet két választási ciklus között elmenni nem tudom, a Diótörőt megnézni az operába. Orbán Viktor éjjel-nappal dolgozott, a 8 ellenzék évet 2002 és 2010 között szünetni végigcsinálta, tehát nála ez a politikusi kopás szerintem, bár még csak konkrétan hatalomban most 4-5 éve van is, még a 10 év sem telt le az első ciklusával együtt, de az ellenzéki lét olyan mértékben megviselte őt, hogy beállt ez, amiről az előbb beszéltem, hogy a hatalom elcsigáz, közönyössé, érdektelenné, mániákussá tesz. Azt el sem tudja képzelni, hogy ő ilyen ember, ilyen alkatú ember. Tehát, hogy őt nem, hogy elcsigázza, hanem éppen, hogy ez doppingolja. És nem a diótörőre kíváncsi, hanem ellenzékiként is arra, hogy minden nap valami választ adjon azokra a kihívásokra, amit éppen az adott kormánypárt produkál. Hát vessünk egy pillantást Orbán Viktor külsejére, megjelenésére, hogy milyen elképesztő rohamos tempóban változott meg. Tehát 3 évenként egy más arc, egy más testalkat. Úgyhogy lehet, hogy ő doppingolja, és lehet, hogy hatalmas belső energiákat tud mozgósítani, de az, hogy ez az Orbán Viktor nem az az Orbán Viktor, és ez alatt a 25 év alatt nem 25 évet, hanem 250-et öregedett, ebben én biztos vagyok. Szintén ön állítja ebben a hivatkozott írásában, idézem, az Orbán rezsim, mint minden önkényuralom, korrigálhatatlan, mert éppen a saját bűneiből él. Ezt hogy érti? Filmekben látjuk azt, amikor elkezdik visszafelé játszani, és az nagyon érdekes, amikor a Balatonból kiugrunk a stégre. Próbáljuk meg elképzelni az Orbán rendszert visszafelé pörgetve, tehát hogy a múlt héten, próbáljuk ezt a 4,5 évet egy filmként elképzelni, tehát hogy a múlt héten nem szavazzák meg az új adótörvényeket, előtte nem szavazzák meg a földtörvényt és a trafiktörvényt, nem esküsznek fel a parlamentben az Alkotmánybizottság újonnan kivezetett emberei, nem írják át az alkotmányt, és arra a parlamentben nem hivatalosan az sem lesz feleskedve, amit ráadásul átneveztek alaptörvénynek, és hogy mondjuk a Nemzeti Együttműködési Nyilatkozatot nem teszik ki a közintézmények falára, hanem a filmben, ebben a képzeletfilmben azt látjuk, hogy éppen leveszik róla. És próbáljuk elképzelni így visszafelé, hogy melyik az a pont, ahol megtörne ez a rendszer, ahol összeomlana ez a rendszer. Mert lenne egy pont, magyarul azt akarom mondani, hogy a rendszer a saját intézkedései nélkül nem tudna fent maradni. De ez nem minden rendszer sajátja? Hát de nem, mert a demokratikus rendszerekben benne van az önkorrekció képessége. Hát éppen az a lényege, azért vannak ezek a híres nevezetes fékek és egyensúlyok, hogy amikor a rendszer rossz irányba menjen, akkor valamelyik véscsengő megszólal. De most Magyarországon a teljes államaparátus, gondoljál, hogy a legfőbb ellenágak, a köztársasági elnök, a parlament, a legfőbb ügyész és az alkotmánybíróság mind arra van, hogy a miniszterelnök akaratának utat nyisson, teret engedjen, jóváhagyja, lepecsételje. Hát hogy működhet így egy ország? Hát nem létezik, hogy az összes ellensúly nem 10 millió ember az ország érdekét nézi, hanem az ország nevében beszélő miniszterelnök személyhatalmát szolgálja ki. Na most gondolja el, hogy ezek közül bármelyiket visszacsinálnánk. A köztársasági elnök nem írna alá mindent, az alkotmánybíróságból Orbán Viktor fokozatosan visszavonná a saját embereit, és az ellenzéki alkotmánybírákat is odaengedne, és a többi. Hát a rendszer összeomlana magától, mert nem tudná végrehajtani azokat az intézkedéseket, amik során eljutott 2014 őszéig. Ha a választások rendszerét visszacsinálhatnánk, akkor más eredmény jött volna ki most október 12-én. Hát
Képzeljük, hát láttuk, hogy mi történt abban a pillanatban, amikor az Európa parlamenti választáson a hatalom számára kiderült, hogy Budapesten az ellenzék labdába rúghat, megváltoztatták a budapesti főpolgármesteri választási procedúrát, és tálcán nyújtották át a hatalmat a saját főpolgármesterüknek. Az a megállapítása is fontos ebben az írásban, legalábbis szerintem idézem, hogy bármeddig kell várnunk ebből a tragédiából igazságszolgáltatás nélkül Magyarország nem fog tudni talpra állni. Mármint, ha jól értem, abból a tragédiából, amelyben ön szerint Orbán és rendszere belesodorta Magyarországot. Bírósági eljárásokra gondol itt? Igen. De ezzel nem kell megrökönyödni, hiszen maga az Orbán kormány is bírósági eljárásokat kezdeményezett, mondjuk például Gyurcsány Ferenc ellen a sukorói ügyben. Tehát az Orbán rendszer megpróbált politikai ügyeket kreálni, bíróságügyeket kreálni, és ez nem sikerült. Hadd kérdezzem meg, mielőtt valaki nagyon megijedne attól, hogy bírósági eljárások, ha valaki a zebrán elgázol valakit, akkor miért indul ellene eljárás, és adott esetben az eljárás végén miért kerül börtönbe? Attól feltámad a zebrán elütött ember? Hát nyilván azért kerül börtönbe, azért indul eljárás, mert visszatartó ereje van saját maga számára és a többi autó számára. Én szerintem pedig alapfontosságú, megkerülhetetlen, hogy meg a jövő hatalmi apparátusai, kormányzati tisztviselői ne érezzék sebezhetetlennek magukat, ne érezzék azt, hogy bármit megtehetnek, működjön bennük a normális visszatartó erő. Ezért gondolom azt, hogy... Igen, de hát azért erre megint csak egy múltbéli példával tudok válaszolni, hogy azért bírósági eljárás már Orbán rendszerét megelőzően is működött. Történetesen például voltak ilyen elszámoltatási biztosok, kormánybiztosok, akik aztán időnként elvitték a maguk feltárta ügyet mondjuk bírósági szakaszig. Olyan nagyon a következő kormányokra ez visszatartó hatállyal nem bírt. De hát korábban a Gyurcsány kormány egyik biztos, azt hiszem, karórákat nyomozott a millenárison, amit nem tudom, 100 forintért vettek valahol, és 500-ért árulták, de hát most nem arról van szó, most arról van szó, hogy Magyarországból egy önkényuralmi rendszert csinált a hatalmi apparátus. Hát itt olyan mértékű bűnöket követtek el a magyar társadalom, a magyar nép ellen, ami semmilyen korábbi politikusi vétséggel semmilyen formában nem összevethető. És itt tennék egy ugrást a tegnapi vagy a tegnap előtti tüntetésre, a 25 év és az elmúlt 3 év. A két időszak semmilyen módon nem összevethető. Tehát az utóbbi mondjuk 4 év, illetve a teljes 25 év, ezt mondja. Igen. Igen. Erre majd még visszatérek, de maradjunk itt a bírósági eljárásoknál. Ez viszont ön szerint, megint csak írás alapján idézem, valóban csak fedhetetlen emberek kezdhetnek majd hozzá, hogy a bukott rezsim hívei is képesek legyenek elfogadni. Most miért gondolja, kérdezzem én, hogy a békemenetes hívekkel valaha is el lehet majd fogadtatni azt, hogy tévedtek? Az az ember, aki ma történetesen mondjuk 4 millió szegényt a dolgozni lustákkal, a tanulást unalmasnak tartókkal azonosítja, mint ahogy idézem ezt egy Fidesz-hű Facebookos véleményéből, az sohasem fog kiózanodni, nem? Illetve az ostobaság, az empátia hiány, az embertelenség, az nem könnyen megváltoztatható valaki gondolkodásában. Hát nem is kell, hogy minden személy belássa azt, hogy ez a rendszer, ez tarthatatlan, és adott esetben bírósági eljárás sokat kell kezdeményezni bizonyos emberek ellen. Erre nincs szükség. Az a kérdés, hogy a társadalom egészen milyen erkölcsi szellemi állapotban lesz akkor, ha majd egyszer az Orbán rendszer megbukik. Hogy ez mikor következik be, nem tudom. Attól függ, hogy milyen körülmények között következik majd be ez a bukás. Lesz-e katarzis, lesz-e dráma, lesz-e társadalmi önreflexió. Hát például, hogyha egy nagyon súlyos gazdasági összeomlás következik be, amely során az Orbán rendszer hívei is hiába járulnak majd a pénzautomatákhoz, mert nem jön ki belőle pénz. Ha az Orbán rendszert imádó nyugdíjas réteg sem fogja megkapni a nyugdíját, akkor nyilván sokkal nehezebb lesz egy adott esetben egy bírósági eljárásért az utcára vonulniuk. Azon kívül pedig meggyőződésem, hogy a békemenet már most sem tudna ennyi ember, tehát az utcára szólítani. A széleken működik a centripetális erő, ami így leszakítja az embereket. Tehát például az,
hogy a devizahiteleseket becsapták. Rútul becsapták, évek óta, vagy legalább hosszú-hosszú hónapok óta hitegették valamivel, most kiderült, hogy igazából nem jelent nekik kiutat az Orbán kormány által kínált megoldás. Ez nagyon egészen biztos, hogy nagyon sok jobboldali devizahitelest is megrendített a bizalmában. Ez tény már, hogy tehát mondjuk a devizahitelesek megrendültek a bizalmukban? Csalódásként nem élik tény, de meg hát ezt az a emberi döntést? természet ilyen. De csalódásként élik meg ezt a döntést? Meggyőződésem, hogy igen. Hát nagyon sokan leálltak a visszafizetéssel, és azt remélték, amit én nem tudom, nekem nincs devizahitelem, én nem tudom illetve bele tudom magam élni, hogy milyen rettenetes lehet az, hogy tudjuk, hogy mi van, hát egy család életet tökéletesen ellehetetlen, egy átlag családi, akinek egyre többet kell fizetnie, és kilátása sincs, hogy ebből az őrületből kijöjjön. Tehát ha mindazok az intézkedések, amiket az Orbán kormány hoz, hát előbb-utóbb meggondolásra kell, hogy késztessék a legelvokultabb híveink kívül mindenki mást. Ön tesz egy rövid megjegyzést ebben az írásban a pártokról is, így fogalmaz: az elmúlt hetek eseményei végképp bebizonyították, hogy a politikára nem érdemes tovább várni, onnan nem jöhet megoldás. A nép vagy maga visszaszerzi a szabadságát, vagy menetel tovább a teljes romlás, elszegényedés, a térségi és nemzetközi eljelentéktelenedés felé. Hogyan képzeli, hogy a nép visszaszerzi a szabadságát? Forradalommal? Nem tudom, nagyon sokféle módja lehet ennek. A jövőben az a legszebb, hogy azért érdekes jövőben nem tudjuk, hogy mit fog hozni. Hát egyrészt látjuk az egyik lehetséges forgatókönyvet most az utcán a szemünk előtt zajlik. A másik dolog, hogy a szétesett ellenzéki pártokkal is történhet még valami, összeforhatnak, összeállnak, talpra állhatnak, új vezető is kikerülhet, felbukkanhat, hát ezt nem tudjuk. Ennek azért sok előjele nincs manapság. Nincs sok előjele, de a nemzetközi politikában sok jele van annak, illetve sok bizonyítéka, hogy a semmiből tűnhetnek fel politikusok, mondjuk Pablo Iglesias Spanyolországban januárban még senki nem tudta, hogy kicsoda, ma ő a Spanyolország politikai kedvence. A legfrissebb közvéleménykutatások szerint fej mellett halad a vezető kormánypárttal és a legerősebb ellenzéki párttal. Még egy év sem telt el ősszel, illetve tavasszal az Európa parlamenti választáson 8%-ot szerzett, 1.200.000-en szavaztak rá. Na most ez a fiatal, 35 éves lófarkas vagy szoffos, nem tudom, politikatudományokkal foglalkozó ember járja a tévéstúdiókat, lehengerlő felkészültséggel, nyilatkozik mindenről, hitelt szerzett a szavainak, elmegy a jobboldali konzervatív tévéstúdiókban is, és a szópárbajban rendre győztesen kerül ki a jobboldali konzervatív professzorok, újságírókkal szemben. Tud ennek magyar megfelelője? Nem, momentán nem, de biztos, hogy van. Egész biztos, majd előkerül, róla se tudtak semmit, és egyébként pont ez az Iglesias mondta azt, hogy a politikai többséget parlamenti többsége, a társadalmi többséget politikai többségé kell átalakítani, és egy nagyon érdekes mondása van, ami egy az egyben vonatkozik ránk, hogy ha a nép nem vesz részt a politikában, akkor törvényszerűen előkerülnek azok, akik majd megnyitják az ajtót a szabadságunk, a jogaink és a pénztárcánk elrablása előtt. És bár Spanyolországban messze nem ilyen súlyos a helyzet, de Magyarországon egy az egyben ez következett be. Úgyhogy szerintem előbb-utóbb elő fog kerülni Pablo Iglesiashoz hasonló magyar is, talán pont azok közül valaki, akik már a tereken szónokolnak. Na hát azért majd erről beszélgessünk egy kicsit később, mert én mintha ezen más véleményen lennék, de akkor ezek szerint a nép visszaszerzi szabadságát egy ma még nem ismert, de politikailag mindenképpen alkalmas ember vezetésével, nem pedig forradalommal. A forradalom sincs kizárva, illetve az a kérdés, hogy az önkényuralomtól meg lehet-e szabadulni forradalom nélkül. Nem tudom, nincs rá válaszom. Nagyon sokféle kifutása lehetséges ennek. Például hadd vessek fel, nem tudom, hogy a hatalmon, a kormányzatra nehezedő és egyre erősödő nyomásra hogy fog a hatalom reagálni. Ha van az Orbán kormánynak még valamiben hitele, mondjuk az én szememben, de gondolom nagyon sokan éreznek így, akkor az egyik az,
hogy nem alkalmazott soha erőszakot a tüntetők ellen, hozzáteszem, mindedig nem is volt rá okuk. Sajnos tudjuk, hogy a jelenlegi ellenzéki pártok a mai állapotukban ugyan nem jelentenek megoldást, ezt tulajdonképpen ön is kifejezi ebben a cikkében, de nem gondolja, hogy ez az erősen fokozódó pártellenes, életveszélyes érzület, amely régóta egyébként a közvéleményben egyre inkább megvan, és az utóbbi időben mintha látványosan erősödne. Képviseleti polgári demokráciában nagyon más választás nincsen. A pártok iránti gyűlöletet szítani, az nem tudom én, hogy hová vezet. Ha Orbán holnap megbukna, akkor ki kormányozná az országot, mert hogy az úgynevezett civilek nem, ez biztos. Akkor pedig a pillanatnyi alakulatból maradna a Jobbik. Azért ezzel mindenképpen érdemes számolni. Egyetértek azzal, hogy ha a két rossz közül kell választani, akkor ne válasszuk már a kevésbé rosszat. De szóval azért ezt érdemes ezen a konkrét szinten is végig gondolni, nem? Érdemes végig gondolni, de nem, a gondolkodásnak nem lesz konklúziója. Tehát nem látjuk előre a jövőt, nem tudom. Abban viszont biztos vagyok, hogy egy önkényuralomba süllyedt, oda taszított társadalomnak joga van védekeznie, és kötelessége mindent megtenni a szabadsága visszanyerésére. Én csak azt látom, hogy mi van ma. És amit ma látok, az nem tetszik, az tűrhetetlennek, az fenntarthatatlannak, folytathatatlannak gondolom. De mi a bizonyíték arra, hogy így gondolja a társadalom többsége Azt én nem is? tudom, én most a magam véleményéről beszélek, és remélem, hogy ebben osztozik. Azt, hogy mi lesz holnap, azt nem látom. De a bizonytalan holnapért, mert semmi kétségem nincs afelől, hogy a holnap bizonytalan és egyre bizonytalanabb lesz, nincs jogunk nem harcolni a biztosan rossz jelen ellen. De ugye van a mondás, hogy akkor kell átmenni a hídon, amikor odaérünk. Hát, ha az Orbán Viktortól idéz, jegyzem meg. Hát akkor jó van, akkor egy húron pendülünk, akkor a gondolati frekvenciánk azonos, és ez nagyon jó, akkor ő is nyilván így gondolja. Úgyhogy nem tudjuk, hogy mi lesz holnap. Hadd hozzak egy példát megint az arab világból. Az arab világban a diktatúrák, diktátorok megbuktak, és a helyzet sokkal rosszabbá vált. Ha ma ezt valaki biztosan tudná, hogy a magyarországi önkényuralom bukása után a helyzet sokkal rosszabb lenne, akkor azt mondanám neki, hogy ne nyúljunk semmihez. Akkor maradjunk így, aztán éljünk életünk végig. Én magam is sem kívánnám azt, hogy mint Szíriában történt, hogy a városok lángokban állnak, a lakóházak romokban, és ma már 150-200 ezer halott van. De hát de egyrészt ezt senki nem látja előre, másrészt egész biztos vagyok benne, ez nem fog bekövetkezni. Átmeneti rosszabbodás bármikor bekövetkezhet, de ez egy más kultúra, más szocializáltság, mások a viszonyok, már a kádárizmusban kialakult egyfajta polgári mentalitás, és az eltelt 25 évben akármilyen fogyatékosan is. Annyi tapasztalatunk van a demokráciával, azoknak az előnyeivel, hátrányaival, hogy lényegben elképzelhetetlen, hogy egy szíriaihoz hasonló tömegmészárlás forduljon elő. És maga tényleg hisz a civilekben? Mert olyan elánnal mondta pár perccel ezelőtt, hogy fennakadtam ezen a problémán, hogy ha csak a hétfői tüntetést végignézte, azokat a szónokokat, azokat a szónoklatokat, akkor bármilyen optimizmusra ez ad okot tényleg? Nem ad okot, de nem tudunk jobbat. Tehát nézzük meg az de attól, mert nem tudunk jobbat, azért nem kell valamit éltetni, ami rossz. Én nem éltetem, én most csak mint egy... Ja, nem is magának mondtam, csak inkább a közvéleményt próbálom, vagy a közön bizonyos hangját ide kettőnk közé idézni. Fordítsunk együtt a dolgon. A baloldali vagy az ellenzéki pártok katasztrofálisan megbuktak. Az elmúlt 4 évben egyetlen egy intézkedést nem tudtak megakadályozni, még tompítani sem. A sinen robogó gyorsvonat elé egy szalmabábút nem tudtak elé dobni, hogy legalább lassítsák. Hát mert ugyanis az a gyorsvonat az úgy robogott és olyan erővel, hogy semmi nem tudta megakadályozni. Nem akarom megvédeni a pártokat, én legyek az utolsó, aki az ellenzéki pártokat bármilyen értelemben megvédi, de hát azért ilyen túlhatalom esetén, pláne ilyen visszaéléses túlhatalom esetén azért nagyon egyszerű dolguk sem volt. Nagyon nehéz helyzetben voltak, de saját magukat hozták nagyon nehéz helyzetbe. Azon kívül ebben a 4 évben is hát láttuk, hogy mészárolják le egymást, hogy osztják meg saját erejüket, idejüket, energiákat.
Most maradjunk én szerintem annál, hogy tehát az ellenzéki pártokra momentán nem lehet számítani. A hatalom, mert ugye azt mondtam, hogy a megoldás a politika oldaláról nem jöhet. A hatalmi politika, a kormánypolitikát látjuk, akik még mindig esetleg az államelnöknek írnának nyílt levelet, vagy valamilyen legfrissebb sérelemmel hozzáfordulnának megoldásért, azok egy más földrészen élnek, azok semmit nem tanultak az elmúlt 4 évből, vagy netántán magához Orbán Viktorhoz írnának nyílt levelet, kedves Viktor címmel, vagy megszólítással. Hát látjuk, hogy a hatalom úgy működik, mint a bankrablók. Addig megyek, ameddig az utolsó, már nem kell pénz, nincs szükségem, de még azt a bankot is kirabolom. Nincs megállás, nincs önkontroll, nincs önmérséklet, egyik határt lépi át a hatalom a másik után, tehát a kijózanodásában bízni nem lehet. Sőt, mondanék még valamit. Sokat gondolkodtam ezen, van ez a sorozatgyilkos szindróma. Látjuk a krimikben, thrillerekben, nem tudom, amikor sorozatgyilkos... Jó hasonlatokat hoz, hol bankrablót, hol sorozatgyilkost, de majd megpróbáljuk adoptálni. Megpróbáljuk enyhíteni, de azt mondanám, de most a sorozatgyilkosságot arra mondanám, hogy a tapasztalt rendőrnyomozók egy idő után arra meggyőződésre jutnak, hogy a sorozatgyilkos szándékosan követel hibákat, szándékosan hagy hátra jeleket, hogy végre kerítségkézre fogják el, hogy vessenek véget ennek az őrületnek. Én azt gondolom, azt látom, hogy a magyar miniszterelnök ezen az úton jár. Olyan elképesztő mennyiségű frontot nyit, és tovább, és egyre tovább, ami mintha azt üzenné, hogy tőletek függ, magyar nép, fogjatok le, mert mindent tönkreteszek, ami itt van. Amikor 5 újabb adót vezetett be, hát nincs vége, egyszerűen egyetlen villanásnyi, pillanatnyi szünete nincs az embereknek. Most hadd mondjak még valamit, hogy mire gondolok egész konkrétan. Amikor a miniszterelnök úr nyilván tudja, hogy Mészáros Lőrinc nem szerepel a legnépszerűbb emberek első 10-es, vagy 100-as, vagy 1 milliós listáján Magyarországon, amikor mégis lemegy, és a személyes megjelenésével tünteti ki, vagy tiszteli meg valamilyen Mészáros Lőrincféle új mezőgazdasági üzemnek, vagy sertéshizlaldának az átadását, ez egy hallatlan provokáció a magyar nemzettel szemben. Miért? Hát egy vállalkozót, egy vállalkozást oda ment ünnepelni, hogy lám, így lehet haladni annak, aki törekvő. Hát azért, mert ahogy mondtam, hogy neki tudnia kell, hogy az emberek gyűlölik Mészáros Lőrincet, mert azért, mert sokra vitte? Nem, azért, mert méltánytalan a sikere, természetesen. A méltánytalanság pedig elpusztítja az emberi akaraterőt, elpusztítja azt a hitet, hogy saját erőből tudok boldogulni. A méltánytalanság melankolikussá, depressziósá tesz, reményt vesztetté tesz. Tehát megtehette volna, hát fölavatják Mészáros Lőrinc új sertéshizlaldáját, és a miniszterelnök nem megy oda. Csendben, de hát ez egy csendben, háttérben. De akkor mit akar provokálni? Vagy kit és miért? Azt akarja, azt jelzi ezzel, hogy akkor veszem el a pénzeteket, amikor akarom, és annak adom oda a pénzeteket, akinek akarom. Ez a provokáció benne. És én most történetesen Mészáros Lőrincnek adom oda a ti pénzeteket. Igen, de milyen megfontolás lehet mögött a gondolkodás mögött? Tehát ha ez tényleg így van, föltételezzük, ez a provokáció így áll, ahogyan leírta, akkor mi a megfontolás? A provokáció az pusztán a provokáció kedvéért történik. A hatalom korlátlansága? Azt, hogy nem hátrálok, hogy akármit csináltok, kimehettek holnap 1 millióan tüntetni, vagyok, aki vagyok, azt hiszem magát idéztem. Hogy valami konkrét dologról is kérdezzem, ha már ezt említette, mit gondol arról a játszmáról, amelybe Orbán az amerikai kitiltás kapcsán belebocsátkozott? Ugye a civiljeivel feljelenteti az amerikai ügyvivőt, az állami tévé tulajdonképpen napok óta azzal eteti az embereket, hogy az Egyesült Államok aljas módon meg akarja buktatni Orbánt, illetve a rendszerét, ahogy az egykori cseh miniszterelnököt is megbuktatta, idehoz ehhez egy a cseh miniszterelnökhöz közel álló egykori szemét, hogy nem üzdözi készfogással az amerikai ügyvívőt, csak majd amikor már a kamerák vagy a fényképezőgépek nincsenek jelen, Fecinek nevezi és nevezteti azt az emlékeztetőt, amelyben az amerikai nagykövetség összefoglalja az elmúlt 2,5 évben hányszor és kinél interveniáltak
a korrupciós ügyek miatt. Tehát látszólag Orbán úgy döntött, megpróbálja fellázítani a magyarokat az Egyesült Államok ellen, ahogy tette ezt mondjuk az Európai Unió ellen, a bankok ellen, a multik ellen is. Ön szerint miről szól ez a normális agy számára egyébként szürreálisnak tűnő játszma? Hová vezet ez? Hát gyorsítja a saját vereségét. Nem tudok mást mondani. Egy ponton túl a hatalomban lévők, a hatalom, ha túl sok frontot nyit, elkezd hibázni. És utána már beszéltem, illetve felvetettem a politikusi kifáradást, a ítélőképesség, a józánság, a tisztánlátás tompulását. Szerintem ez annak a sorozatába tartozik, tehát egy kis európai ország, aminek semmilyen ütőkártyája nincs az égvilágon, az szembehelyezkedik egy világhatalommal, de nem is erről van szó, hát hogy ezt nem lehet normális ésszel megmagyarázni. Szerintem a végzett siettetése, és hát természetesen mi fogjuk meginni a levét, illetve nem biztos, mert hogyha meggyorsítja az Orbán kormány bukását, akkor a magyar nép ettől olyan sokat nem veszít. És mondjuk előállhat az a helyzet, hogy ez az ember kilép, vagy kilépteti Magyarországot az Európai Unióból is akár? Szerintem előállhat, de nem fog. Tehát elméletileg annyira eltorzult a rendszer, és annyira irracionálisak a döntések és a meghozott intézkedések, hogy szinte minden előfordulhat. Láttam épp a napokban egy 25 évvel ezelőtti videót Orbán Viktorról. Egy végtelenül szimpatikus fiatalember volt, 1989-ben készült. Egy jó arcú, végtelenül szimpatikus ember beszélt. Ritkán láttam őt olyan kellemesnek, meggyenőnek, és abban volt egy mondata Orbán Viktornak. Az, hogy van egy skizofrén vonása, és ő képes, mégpedig az, hogy képes kívülről látni magát. Na, ha még mindig képes magát kívülről látni, akkor tesz egy lépést hátra, és nem lép ki az EU-ból, és nem folytatja az USA-val való párharcot. Hát ha csak ez az egyetlen ellenérve, akkor én eléggé kétségbe vagyok esve. Mert az ember önmaga fejlődés története is, ugye? Tehát, hogy 25-30 évvel ezelőtt mit mondtunk, az abban a helyzetben biztos érvényes volt, de hát 30 évre kivetíteni, azt majdhogy nem hogy mondjam, az sehova nem vezet. Tehát valószínűleg nem az az ember, már csak ezt akarom ezzel ilyen bonyolultul mondani. Egyetértek. Egy személyes véleményt azért engedjen meg így a vége felé, hogy írásaiban az az egyedi, önre jellemző vonás tetten érhető, hogy képes úgy szemlélni mindazt, amiben élünk, mint hogy egyszer majd remélhetőleg a történészek szemlélik, tehát látják az összképet, mert nem ragadtak le a részleteknél, nem ragadtak le a mozaikoknál, hanem összerakják ezekből a mozaikokból az egészet. Egy eltéréssel. A jövendő történészei nem indulatosak, és talán elkeseredettek sem lesznek mindattól, amit tapasztalnak. Viszont az ön írásaiból nekem folyamatosan kiderül az ön indulata. Jól látom? És ha igen, akkor miért? Miért van ez a vehemencia, ez az indulat önben? Hát, ilyen a génállományom. Hát hadd mondjam, ahogy az ember idősödik, egy csomó rossz tulajdonságot vesz fel. Tehát például szentimentális lesz. Ha nem látják, akkor képes vagyok elsírni magam olyan dolgon, amin egyébként 5-10 évvel ezelőtt biztos nem sírtam volna. És hasonlóképpen ezzel a szentimentalizmussal együtt is egyre rosszabbul bírom az emberi ocsmányságot, az aljasságot, a becstelenséget, és Magyarországon ez olyan dózisban éri ma a társadalmat, ami belőlem nem higgadt érvelőt vált ki. Hát nem ilyen az alkatom, hanem talán most sem úgy beszéltem, mint egy megfontolt katedrai tanár. Amit én persze nem is bánok. Keveset lehet önről tudni, aminek utána néztem, azt igen, hogy a 70-es évek végén menedékjogot kért az Egyesült Államokban, aztán egy év múlva hazajött, majd megint ott élt, legalábbis a hivatalos dokumentáció szerint 1986 és 94 között. Miért nem megy el megint végleg? Ez jutott az eszembe erről. Hát sok oka van. Hát egyrészt ma már idős lennék egy amerikai kalandhoz. Tehát... De hát gondolom kapcsolatai azért megmaradtak ott, nem?
Nem maradtak meg. Hát mondhatnám azt, hogy szabad bejárásom van a Fehérházba, de legalábbis a State Departmentbe, de nem akarom mondani. Másrészt nem akarok elbújni a sorsom elől, tehát én nagyon szerettem volna mindig, nagyon akartam, nagyon vártam, kívántam a Kádár rendszer bukását, és az Egyesült Államokban nem vehettem részt abban, kimaradtam abból az eufóriából, amit azóta is újra hallok visszaemlékezőknek. Azon kívül van egy 13 éves vagy 14 éves kisfiam, ezt föl kell még nevelnem, ma már ide köt minden, itt akarom, és végig akarom nézni, ki akarom várni az Orbán rendszer bukását is. Hadd legyen egyszer ez az korábban elmaradt eufória, hadd érjen utol most. Kajánul azt mondanám erre, hogy akkor jó sokáig fog élni, de nem mondom. 2 évvel ezelőtt egy másik írásában azt írta, hogy a kérdés az, Orbán Viktor marad-e talpon, vagy az ország. Ma hogyan válaszolna a saját kérdéseire? Hát az magyar álom 1000 éves, ha csak Orbán Viktor nem él 1000 évig, akkor az ország maradt talpon. Ez a perspektíván. Köszönöm szépen, és gratulálok még egyszer, bár nem tettem előszörre sem ehhez a kitűnő íráshoz, mert én az utóbbi időben biztosan nem olvastam ilyen eszenciáját mindannak, amiben az elmúlt 4,5 éve élünk. Köszönöm. Ma este Bruck András íróval, publicistával beszéltem meg a szerző közelmúltban a hvg.hu internetes portálon megjelent írását, melynek címe Újabb tüntetések elé. Mára ennyi volt műsorunk, jövünk legközelebb is.